Hát sziasztok, én Gambes 2 és kicsit újabb videó lenne, amiben, mint hogy észrevettétek, beszélek. Tehát most mire várhattok, van egy másik csatornám, azaz úgy hívják, hogy Presents Gambes 2, ugye fordítva mindez. Azon Minecraftos, tehát Legendary MC-s videók lesznek, ezen pedig agariós, androidos játékok. Egy kis háttérzel elnézést, udvaron vagyok. És hát annyi, hogy Legendary MC-ből bármelyik szerveren lehet videó. Mindig szerveren játszok, szóval hát ennyi. Nagyrészt, hogy hívják, Quit PvP-t, OP PvP-t és Sky PvP-t várhattok. Mással nem nagyon játszok olyan sokat, nem játszok annyit, de valahol már fullos vagyok. Mondjuk a Survivor One-ba. Tehát akkor Legendary MC-n fogok játszani, az IP a leírásban lesz, talán igen biztosan, mert tudom. De most is elmondom, play.legendary.hu. Ennyi, és 1.8.0-ás verzióval fut, nálam legalábbis. Van kliense, legendarymc.hu, le lehet tölteni. Nagyon jó játékok vannak rajta, egy szerver van rajta, ilyen lobby szerver, nagyon jó, azon játszok. És most ugye a másik csatornámról beszélek, valamiért, ezen a csatornán csak Android gameplayek, és ennyi, semmi más. Most egy kicsit nyomom ezt. Igen, az a baj, hogy hangot rögzít és laggol valamiért. Most egy kicsit jó, hát ez nagyon nehéz. Jó, akkor most meghalkó. Igen, és hát Skype-on még fogok hívni be embert. Tehát Skype-olni fogok, Skype-évi veletek, és annyi, hogy egy nagyon fontos dolog. Mesterem szín van, ugye, az is Minecraft, azon van 2600 bányászérmém, és azt el szeretném cserélni veletek 2600 legendary érmére. Ugyanolyan, mint a bányászérme, ugyanolyan, mint a B, csak a legendary MC-n. Tehát ezt így elcserélném, Skype-on természetesen beszélnénk. Hát azt mondanám, hogy előre nem nagyon szeretnék adni. És természetesen cuccot elfogadok, hogyha adtok bárhol. De én most nem azért mondom, hogy kéregessek, nem kéregetek, hanem hogy csak annyi, hogy ugye adhattok, hogyha van fölösbe. Ja igen, Legendary MC-n lovagrang van. És hát ennyi. Telefonon most Mobizennel veszem a videót. Háttérzaj egy kicsit van, sajnálom. És hát az a lényeg, hogy most is Skype-oltam egy gyerekkel, tök jól elhülyéskedtünk 1,5 órát. És amúgy 10 percenként, tehát hogy mondjuk lesz egy videó Bandicam-mel veszem, 10 percet fölveszek, és nem biztos, hogy el fog köszönni, azért bocsánat. Mert ugye, mert ugye 10 perc után azonnal leáll. És bocsánat, hogyha nem köszönök el. Igen, és iratkozzatok fel a csatornámra, a másikra is. És gépes videók, tehát a másik csatornán lesz zenés videó talán. És hogyha van kedvetek és időtök, akkor tudnátok nekem küldeni egy olyan vágóprogramot, ami a Bandicam-es videót elfogadja. Csak mert a Sony Vegas az nem fogadja el, és na, máshogy nem nagyon kerestem még. Szóval hát ennyi lett volna ez a videó. Sziasztok! Viszlát!